csinálok egy ilyen review videót nektek erről a felhőmaszk termékről. Már egy pár hete próbálgattam és tesztelgettem, és nagyon megtetszett, hogy most már a beauty rutinomban szoktam csinálni esténként. Én 2-3-szor egy héten szoktam használni, mivel nekem egy kicsit szárazabb a bőröm. Van, mikor zsíros, így fele-fele furcsa nekem nagyon, de segít a pattanások ellen, meg hogy jól kitisztítsa a pórusomat, meg minden. És az a lényeg ennek, hogy ezt csinálja, hogy tisztítsa a pórusaidat, ami nagyon fontos, és már fiatal korodban is fontos megcsinálni, hogy azért szép tiszta legyen a bőröd, de sok szennyeződés, mert főleg ha városba élsz, akkor tudod, sok gázmotor, olaj, nem tudom, hogy hívják, de azok a nagy füstök, meg minden, ami van, az mind az arcod a bőrödbe fog menni, mert vannak ilyen kis pici-pici pórusok nektek, és az eltömődik, akkor kijönnek a pattanások, a miteszerek, és akkor csak úgy nem jó a bőr, hiába súrolod a keféddel, vagy valami, akkor is nagyon nehezen lehet kitisztítani, és ilyenkor járnak kozmetikushoz tisztításokra, ami nem mindig tudják eltávolítani, és azért kell otthon is maszkot csinálni, meg ápolni a bőröt otthon is, és már fiatal korodban érdemes ezt csinálni, és szerencsére ez a fajta maszk a 12 évestől, az 1-2, 12 éves kortól lehet használni, és nagyon jó kis magukkal, meg minden átjön a barátnőd, akkor esténként ilyen sleepover party lehet csinálni, és akkor feltenni magatoknak. Viszont ez minden este lehet használni, akinek zsíros vagy problémás a bőre, de ha nem, hanem olyan vagytok, mint én, szárazabb, érzékenyebb, akkor így 2-3-szor egy héten lehet használni, én úgy szoktam. Tartalmaz bentodint, ez segít táplálni, kitisztítani, meg feszesebbre tenni a bőrödet, az arcbőröd. Még matt hatás is ad, szóval ha zsírosok vagytok, akkor ez nagyon jó. Aktív szén is tartalmaz, ami biztos sok mindenki láttátok, hogy az aktív szénet meg a ragasztóval össze szokták kenni, hogy ide a pórusra szokták is akkor úgy eltávolítani, az nem jó. Működik, de nem mégse annyira jó, meg az, aki akar ragasztót tenni az arcára. Ez is ugyanaz szinte, ez nagyon segít, csak nem kell lehámlasztani. Szóval a pattanások, a miteszerek, az ilyeneket eltávolítja meg a méreg anyagot és kihúzza belőle. És ez csak annyi, hogy felken egy 10-15 percig ott van a bőrödön, és utána lemosod. És sokkal jobb, mintha húzod, mert az fájdalmas. És ráadásul levendula, menta, meg rosmarin kivonat is tartalmaz, és mindenki tudja, hogy a levendula ilyen nyugtató hatásot ad. A mentából van B-vitamin, magnézium, vas, ami nem csak a belső szervezetednek jó, de még az arcbőrödnek is, azért mondják, hogy sok vasat meg B-vitamin, meg ilyeneket kell enni, hogy kívül is jó legyen a bőröd. És nem csak az arcod, hanem bárhol is tüdőtesten az összes bőröd. Ha egészséges vagy, akkor az arcod meg a többi részen is ki fogja ezt mutatni. Azért mondják, hogy ezt kell szedni, és mivel ez tartalmazza és rákened az arcodra, sokkal jobban fog mutatni. A rosmarin az olyan, hogy a sebekre, az is gyógyítja a sebeket, mert mindez az elvakart pattanások, aki szinte nagyon sok mindenki hozzányúl. És tudom, hogy nem jó dolog, és ti is tudjátok, de ez nagyon segít annak, hogy meggyógyuljon hamar, és hogy a hegek miatt, hogy ne legyenek ott. Azért olyan könnyen betömődik a pórusunkat, mert sok fagyú termelőd a testünk, ha akarjuk, ha sem, és ez a fajta maszk, ami a hatóanyagok, ami benne vannak, az segíti, hogy helyreállítsa ez a fagyú termelés, hogy óvatosan csinálja, szóval nem egy hirtelen nagy pakolás van az arcon, és fáj, meg minden, hanem ez óvatosan, kíméletesen csökkenti a fagyú termelés, hogy később a helyre tudjon állni, hogy kevesebbet termelődjen, hogy ne dugoljanak el azok a pórusok olyan könnyen. Gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy kell feltenni, és nagyon vicces lesz, csak szólok előre. És akkor jön egy kis spatula hozzá, én így egy kicsit meg szoktam nyomni, és akkor így kiszedem, mivel a műkörmem miatt nehezebben kijön. És akkor így, már használtam egy jó pár szor ráadásul, és ilyen, ez a kis tégé 60 alkalom körülbelül. Én előtte megmostam az arcom, mert azért csak tisztában akarod, mielőtt csinálsz bármilyen maszkot. Ahogy látjátok, így elkezd habosodni felfele, már egyből, szóval gyorsan kell eldolgozni, és gyorsan kell feltenni, hogy mindenhol, mert ha visszamész valahova, akkor leszered a habot, és akkor már nehezebben visszatenni a másik részét, amit szeretnél oda tenni.
Szóval próbáld úgy, hogy minél egyenletesebben úgy oda tenni mindenhol. Ilyenkor jól jön a kis telefon, selfie, zene, ilyesmi. Esténként csinálni, amikor a gyerekek már alszanak, mert akkor ilyen kis kikapcsolódás. Úgy is szoktam mostanában csinálni egy kis arcrutinomat. Észrevettem, hogy ha többen foglalkozok a bőrömmel, hogy reggel este mosom, meg csinálom, amit kell hozzá, akkor sokkal jobb, meg észrevettem, hogy ettől a masktól is sokkal jobban a pattanásaim már jobban vannak. A kis hegek, ami voltak, itt is volt egy, meg itt is, és azok már nagyon szépen kezdenek elmúlni, ami ehhez köszönhetően, szerintem én. Akkor Gabival így ülünk, és akkor felteszük a maszkot, én felteszem magamnak, aztán ő csak így néz, hogy milyen vicces, és akkor neki is rá szoktak tenni. És akkor ott röhögünk egymással, hogy hú, hát mint egy kis mókus, meg úgy felhabosodik, mert röhögjük a brizselgés érzés, minden, és hogy milyen jó kis dolog, szóval férfiak is tudják használni. Meg ahogy mondtam az elején a videónak, hogy 12 éves kortól lehet, szóval éppen elégének nem lehet még, de pedig úgy akarja ő is, hogy már egyszer látta, és mondja, ó, mikor lehet nekem is? És én biztosan Erikét majd meg fogom arra tanítani, hogy mikor kisebb vagy fiatalabb, 12 éves körül, mert akkor kezdnek a hormonváltásokat csinálni, hogy figyeljen oda a bőrének, és nagyon fontos tényleg, hogy jó terméket használj, nem muszáj a legdrágább, de hogy jó legyen a hatóanyag, meg ne hamisítvány legyen. Ezzel terméken a hamisítványt tudod megtalálni, mert csak ez a felhőmaszk.hu árulja, szóval jön egy dobozba, és a dobozon oldal le lehet kaparni, és van egy kód ott, és azt be lehet írni a gépbe, és akkor meg tudod, hogy ez igazi vagy nem. De ha tőlük rendeled, akkor eredeti fog lenni. Ha fiatal és elkezded, akkor később a bőrön nagyon fog neked örülni, hogy ilyen szép lehet még minden, mert te figyelsz rá, és ez a rutin, ha már benned van, akkor amikor öregebb vagy, vagy idősebb vagy, akkor nem fogod úgy elustálkodni, mivel ez egy rész lesz úgymondva a rutin. Én már nagyon fiatalkorom óta nagyon szeretem ezek a szépségi dolgokat, és azokat én is mindig csinálom, és nagyon szeretem is csinálni. Jó kipróbálni az ilyeneket, hogy nem csak egy sima arcmaszk, hogy felkenek, vagy valami, és akkor ott várok, hanem nem, nézem folyamatosan a tükörbe, vagy valami, vagy Gabival tőle röhögünk, melyik egyre csak nő, és nagyon jó nézni, szerintem én. Van olyan, hogy már alig várom, hogy este legyen, hogy fel tudjam tenni ezt a maszkot, hogy egy kis örömet is okozzon nekem. Ha szeretnétek rendelni, akkor a felhőmaszk.hu ide le fogom írni nektek, meg be lesz linkelve minden. Őtőlük lehet rendelni. Mondom, egy ilyen TGKB 60 alkalommal lehet használni. Nagyon gyors a kiszállítás, 2, maximum 3 nap. Külföldre is szoktak szállítani, jó, persze lehet, hogy az egy kicsit több idő, de nem sokkal több szerintem. De minden ott van, még több info van az ő oldaljukon, nézzétek meg, és akkor ha tetszik, akkor próbáljátok ki. Én nagyon tudom ajánlani, mert nekem tényleg nagyon tetszik. Szóval volt rajta egy ilyen 10 perc, 15 perc majdnem, és megyek le mosom. Annyi, hogy ezt le fogom így szedni, és utána emlegetem a vízzel, egy kis rongyal. Nem fogjátok észrevenni, de mintha mattabb lenne, és így sokkal simább, és érzel a bőrödet majd utána. Én utána egy hét után is szoktam amúgy is, de nagyon sima, nem szeretek annyira hozzányúlni, de tiszta a kezem most egyelőre. És ezek a kis pattanások, vagy mintaszerek, amit fent voltak nekem, így csökkentek már egy alkalom után. Hogy már használom több ideig, de ami most csináltam, attól sokkal simább, vagy tudod, nyugodtabb vannak. Még mindig piros, mert mondom, hogy ahogy lemostam, így törölközővel megtörölgettem, és érzékeny a bőröm, de viszont sokkal-sokkal jobb. És azok a kis hegek szoktak lenni, az egyik meg szinte el is múlt teljesen amúgy. Ilyen szóval. Ha ti is szeretnétek ezt kipróbálni, ezt a kis furi maszkot, akkor ezt a felhőmaszk.hu-ról lehet rendelni. Próbáljátok ki, ha kíváncsiak vagytok. Én szerintem nagyon jó, tényleg nem mondanám sose nektek egy olyan terméket, ha nem tetszik nekem. Inkább nem csinálok róla videót, de ez tényleg nagyon bejött, és tényleg szó szerint én használom. Szerintem nem nagyon ijesztő vagyok sminkmékő nektek, de remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Sziasztok mindenki, remélem tetszett!